Várjál, még Biztosíts idő kell ki. neki. Még a viasz legyen róla, hogy eltelik egy pár perc. Biztosíts ki. Biztosíts ki. Ez az. Fasza. Durva lesz. Jó dobás. Követ. Mert 3 is Ne, 2 is egyszer. Vagy közd össze. Te védél ruhába vagy. Betáld a víz. Kettőt nem lehet tudni. Ne, az. Ennyire süllyed el azon, hogy mindig. Az úszik a víztetején, ahogy fejlődik a hidrogén, aztán utána. Most ilyen zárt medencébe csinálni. Csak ott lángol van. Jó. Figyelj. Hol van ebben a vízben? Nem tudom. Van benne hal ebben? Ebben nincs, hát ez a szenny. Utána is Mi a fotózom. gyárból kijön, veszélyes anyag, onnan érzi. Videót csináljál róla. Van még, hozzunk egy hordót. Dombozsás hátra. Gurítsuk ki a hordót. Gurítsuk ki a hordót. De utána mindenki szaladjon. Szóval a víz alól kezdve kezdett az eredménye, úgyhogy semmi.